Hello, hello, sziasztok, remélem jól vagytok. Itt jön egy új francia lecke. És tök jó az idő, meleg a víz, hangulatos, és szabadok vagyunk. Van a bagázs szó, az a csomag. Bagázs. Bagage à main, az egy kézi csomag, amit például felviszünk a repülőbe. Bagage à main. Main az a kéz. Bagage à main. Akkor enregistrement des bagages. Enregistrement des bagages. Csomagfeladás, podgyászfeladás. Faire ses bagages, az összecsomagolni. Faire, az a csinálni. Ses bagages, összecsomagolni. Faire ses bagages. Aztán a bőröndöket, mert bagázs az bőrönd is, de a bőröndöket úgy is lehet mondani, hogy valise. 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 Plier bagage, az összecsomagolni. Plier, az összehajtani. Bagage, hát az a bagázs. Plier bagage, összecsomagolni. Porte bagage, az a csomagtartó. Porte, az, hát az két dolgot is jelenthet tulajdonképpen. Porte, úgy ahogy van így, hogy porte, az az ajtó. De itt ebben a szóban porte bagage, ez inkább a porte igéből jön, ami vinni, hordani, porte. Porte bagage, az a csomagtartó. Akkor van az ékszer, bijou. Bijou, franciául, az mindenféle ékszer. Bijou de valeur. Valeur az, amikor valaminek van valamilyen értéke. Szóval valeur az az érték. Valeur. Bijou de valeur. Valeur. Bijou fantaisie, az a dísz vagy divat ékszer. Akkor van a bijou de famille. Famille az a család. Bijou az az ékszer. Szerintetek mit jelent a családi ékszer? Majd leírom, jó? Nem mondom meg. Találjátok ki. Akkor van a toalett. Toalett, az a WC. Toalett. A WC-t azt úgy is lehet mondani, hogy cabinet de toilette. Cabinet de toilette. Cabinet de toilette. Az lenne a mosdó. Cabinet de toilette. WC. Mosdó. Van a papier de toilette, papier, az a papír. Papier de toilette, az a WC papír, és azt úgy szoktuk mondani, hogy PQ. P, az a P betű, a papier miatt, papír, P, és a Q, franciául, az a seg. Szóval PQ, az a seg papír, papier de toilette, PQ. És nagyon sokszor használjuk azt, hogy PQ, csak hogy tudjátok. Hogyha valaki mondja nektek, hogy vásti du PQ, menjél venni WC papírt, akkor tudjátok, hogy mi az a PQ. Ahogy tudjátok, ti is van a eau de toilette, eau az a víz, toilette az a WC, de a WC víz az a kölni víz. Eau de toilette, kölni víz. Akkor van a faire, csinálni, faire sa toilette. Csinálni a toalettjét, az tisztálkodni, mosakodni, megmosakodni. Például, le chien fait sa toilette, a kutya mosakszik. Le chien fait sa toilette, a kutya mosakszik. De ez nem csak a kutyákra vonatkozik. Szóval, faire sa toilette, az megmosakodni. Akkor van a gant de toilette, az a mosdókesztyű. Gant, az a kesztyű. Gant de toilette, mosdókesztyű. És van az article de toilette. Article de toilette, az a pipereáru. Article de toilette. Remélem, hogy ezt jól mondom, pipereáru, mert ezt a szót soha az életemben nem hallottam ezelőtt. Dossier. Akkor a dossier, az az ügynek a papírjai, egy ügynek a papírjai, mappa, papírcsomó, az a dossier. Szóval ha valaki azt mondja nektek, hogy va chercher le dossier, va chercher, va, menjél, chercher, keresni, le dossier, az azt jelenti, hogy azt akarja, hogy a csomagpapírokat hozd vissza. Va chercher le dossier. Ja, aztán a dossier az az is lehet, hogy a széknek a hátulja. Szóval le dossier de la chaise. De la chaise. Chaise az a szék. Le dossier de la chaise.
a szék háta. És versé au dossier, versé az önteni, versé önteni, versé de l'eau, önteni vizet. Versé au dossier az azt jelenti, hogy becsatolni az ügy papírjaihoz. A dossierhoz ilyen új papírokat, vagy még papírokat. Versé au dossier. Mondok egy utolsót, a garázs, az az autógarázs, az autószerelő hely, szóval műhely, az a garázs. Szóval nem csak a garázs, amiben beleparkoljuk a kocsit, de egy autószerelő műhely is. Garázs, autószerviz. Szóval, ha például azt mondjátok valakinek, hogy je vais porter la voiture au garage, je vais, én megyek, porter, vinni, la voiture, a kocsit, au garage, a garázsba, szóval én megyek, viszem a kocsit a garázsba, az azt jelenti, hogy meg kell javítatni, és elvisszük az autószervizbe, a műhelybe. Je vais porter la voiture au garage. És a aller de garage az a kocsi feljáró. Aller de garage, kocsi feljáró. Remélem, hogy tetszett ez az új francia lecke, és nem sokára találkozunk egy másik leckén. Sziasztok! Remélem, hogy tetszett ez a lecke. Nem sokára csinálok egy másik leckét, de mára is ennyi volt. Sziasztok!